Sziasztok! A hármas kapcsolati kirakást hozom most. Lássuk is, kezdjünk is hozzá. Kezdjük el azzal, akivel régebb óta együtt van a hármas kapcsolatban érintett, két párban érintett személy. Úgyhogy a régebbi kapcsolatát nézzük meg, hogy ott, abban a kapcsolatban mi most a helyzet. Mi a helyzet a régebbi kapcsolatban annál a személynél, akinek 2 lehetősége is van, illetve 2 felé kacsingat. Kijött rá ugye a halál, az örvendezés, a váratlan öröm, a lelkész és az üzenet. És ez alapján én azt mondanám, hogy valami nagy átalakulóban van. Én az örvendezésről itt úgy gondolnám, hogy hát ilyen felszínes jópofizás megy, de a távolodás, a távolságtartás is van ott közöttük. Kisebb-nagyobb ilyen családi rendezvények, vagy tehát ilyen összejövetelek előfordulhatnak. A lelkészén itt most azt mondanám, hogy nem a lelki kötődést jelöli annyira, hanem sokkal inkább azt a köteléket, ami őket együtt tartja. És az üzenettel ez nekem inkább ez az ígéret jön belőle. Tehát, hogy tettek ők valamikor egymásnak valamiféle ígéretet, nem biztos, hogy hivatalosan, nem biztos, hogy templomban vagy esküvőn, de mindenképpen valamiféle ígéret köti őket egymáshoz. Az is elképzelhető, hogy valamilyen lelki, előző életbeli, vagy egy ilyen lelki szerződés köti őket egymáshoz. Például, hogyha ez egy nagy valószínűséggel egy karmikus kapcsolat, akkor köthettek ők egy olyan szerződést is, olyan lélekszerződést, hogy ennek a kapcsolatnak X meg Y módon van lezárása, akkor teljesül az egymással szemben vállalt feladatuk, ha ez így meg úgy történik. És én most ezt érzem ebből, hogy ők most ebbe a szakaszba értek. Tehát, hogy megpróbálják, szerintem nem tudatosan, sokkal inkább a tudatalattiukkal ezt a szerződésnek, ezt a pontját valahogy teljesíteni. És fogalmam sincs, hogy ez most miért jött. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál. Mit jelent itt az ő jelenlegi helyzetükben a halál? Mi az, ami változik, vagy egyáltalán mit tudhatunk meg róla? Mit jelent itt a halál lapja? A halál mit jelent? Kijött az ellenség, a vágy, az veszteség és a szerencsétlenség. És még egyet rákérdezek, mert hogy akkor most van, vagy nincs? Van, vagy nincs köztük szexuális? Nincs. Mert én nekem ez azt mondta, és arra kérdeztem rá, hogy ezt mondja el, hogy
az van átalakulóban, hogy a korábban köztük lévő fizikai vágyak, fizikai testi örömök, azok nagyon átalakulóban vannak, és ez valamiképpen közéjük áll. De ugye rákérdeztem, hogy most közéjük áll, vagy ez még mindig tartós és erős. De kijött ugye az özvegyasszony, aki hát egy külső személyt jelent, tehát hogy valószínűleg ez a része van átalakulóban, hogy azért nem tud működni ez a régi, megszokott testi érintkezés közöttük, mert egy harmadik személy közbe avatkozott itt valahogy az életükbe, és ez hát rendesen átalakítja a közös életüknek ezt az oldalát, ezt a részét. Lássuk itt, mit jelent itt a váratlan öröm. Mit lehet arról tudni, milyen örömök ezek, amiket ők így kis apróságokként megélnek. Kijött rá a szerelem, a ház, az utazás és a betegség lapja, és ebből azt gondolnám, hogy váratlanul időnként föltűnik a házban az érzések, de aztán meg kiderül, hogy ezek nem is igaziak, sokkal inkább ilyen beteges ragaszkodásnak gondolnám én ezt, ahhoz az illúzióhoz való ragaszkodást, hogy ezek szerelmes érzések, tehát szeretetteljes érzések. Időnként úgy tudom elképzelni, hogy időnként a nyugalmi időszakokban jól megvannak, és akkor egy pillanatra föltűnik az, hogy ja, a béke és a pozitívum, és ez tényleg csak pillanatokig tarthat, mert aztán elindul, és valami egészen másba torkollik, de azokhoz a pillanatokhoz ragaszkodnak. És arra mondják azt, hogy de hát van itt még szeretet, van itt még szerelem, és arról elfeledkeznek, hogy azok csak egy pillanatig tartottak, és a nagyobb időben pedig a kapcsolatnak a betegségei, a problémái vannak jelen, de ők így akarják látni. Lássuk akkor, mit tudhatunk meg a lelkész és az üzenetről. Mi az, amit erről a két lap kombinációjáról lehet tudni? Mit tudhatunk meg erről? Kijött rá a pénz, a tolvaj, a gondolat, a féltékenység és a levéllapja. És én nekem most az jön, hogy itt legalábbis a férfi tagja ennek a párosnak azon gondolkodik, hogy az anyagi biztonság, a bőség, a vagyon, az így eltűnt ebből a kapcsolatból, vagy eltűnő félben van, és nagy félelmei vannak a szerződéssel kapcsolatosan. Lehet, hogy ugye például azt ígérte meg a férfi tag a páros nő tagjának, hogy egész életében gondoskodik róla. És például, hogyha nincsenek anyagiak, mert eltűntek valahova, ki tudja miért, azért, hogy nincs munkája, vagy bármilyen egyéb okból nem a korábbi jólétben, vagy korábbi színvonalon élnek, akkor
attól fél, hogy ezt az ígéretét ezt nem fogja tudni tartani, és akkor mi lesz? És én nekem ez meg most pontosan amit mondtam az elején, hogy a lélekszerződéshez kapcsolódik, hogy lehet, hogy ez egy olyan megpróbáltatás számukra, amit ha megugornak, hogy tehát kitartanak akkor is, hogyha nincs pénz, tehát ez a jóban, rosszbanból a rosszban állapot, akkor megmaradhat ez a kapcsolat, bár még egyelőre nem látom, hogy hogyan, de vagy teljesül az a lélekszerződés, és most szerintem ezt a próbát jelentik itt ezek a lapok. Jó, lássuk meg akkor, vagy nézzük meg akkor azt, hogy mit lehet tudni arról, hogy ebben a kapcsolatban, ugye azt nézzük, hogy a 3-as kapcsolódásból a két fél felé érdekelt személynél a régebbi kapcsolódásban milyen érzések vannak. Milyen érzések vannak itt jelen ebben a kapcsolódásban, a régebben meglévő kapcsolódásban? Milyen érzések vannak most? Milyen érzések vannak ebben a kapcsolódásban most? Milyen érzések vannak ebben a kapcsolódásban? Milyen érzések vannak? Ugye kijött az özvegyasszony, az örvendezés, az ajándék, a szerencse és a féltékenység. És így az özvegyasszonnyal az elején ugye nekem az jön, hogy itt, meg a végén a féltékenységgel, hogy azért itt az érzésekre erősen rányomja a bélyegét az, hogy ha nem is tudja a párja, hogy itt harmadik személy van, de érzi, és ezerre az érzésekre rára nyomja a bélyegét. Megint az örvendezés jött ki, tehát nem a szerelem, ide nem jön ki a szerelem rapja, tehát nincsenek neki valódi mély érzések, csak ilyen felszínesek, ilyen távolságtartók, ilyen örülünk a apró dolgoknak, például, hogy van kajánk, meg bulizhatunk egyet, viszont ott van középen az ajándéklapja, és ez nekem arra utal, hogy még mindig azt gondolják, hogy azért ez a kapcsolódás, ez egy nagyon prosperáló, ez a szerencsével párosítva, ez egy nagyon prosperáló, egy nagyon gazdagító kapcsolat, bár tele vannak félelemmel és féltékenységgel, de ezt ők sajnálnák. Lehet, hogy a vagyont sajnálnák, amit az évek alatt, vagy az idő alatt, amit együtt töltöttek, összehoztak, és ezért gondolják, hogy ez egy prosperáló, és lehet, hogy azt féltik, de mindjárt rákérdezünk. Jó, akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt az özvegyasszony? Mit jelent itt az érzéseknél, az ő érzéseiknél az özvegyasszony? Hogyan befolyásolja ez az ő érzéseiket? Ez az özvegyasszony. Hogyan befolyásolja az özvegyasszony az ő érzéseiket? Hogyan befolyásolja? Kijött rá a gyermek, a szerencsétlenség és a levél. Talán lehetséges, hogy nem olyan régen megpróbáltak ők egy újrakezdést. És
ebből az újrakezdésből akár születhetett egy gyermek is, mondjuk egy újabb gyermek, de nem hozta meg azt a fordulatot, amit ugye a gyermek születésétől vártak, és jelentheti azt is, hogy megpróbáltak újrakezdeni, de aztán volt egy szerencsétlen beszélgetés, aminek következtében hát nem javult a helyzet. És ezért van itt az özvegyasszony, hogy azt mondja, hogy a harmadik félnek a beavatkozását követően, vagy megjelenését követően itt próbálkoztak újrakezdésben, de nem pozitívan alakulnak a beszélgetések, a kapcsolódások nem jól alakulnak. Lássuk itt, mit jelent az ajándéklapja. Megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt az érzéseknél az ajándéklapja. Miért gondolják ők, vagy miért érzik ők ajándéknak ezt az egészet? Miért érzik ők ajándéknak? Miért érzik ők ajándéknak ezt az egészet? Miért érzik ők ajándéknak? Kijött a tolvaj, a betegség, a kevés pénz, a házasság és a lelkész, és én ezt azt gondolom, hogy ez igazából a múltra vonatkozik, hogy amikor ők elkezdték ezt a kapcsolatot, akkor ők menekültek valahonnan egy beteges helyzetből, egy olyan szituációból, ahol ők nem érezték jól magukat, vagy például az egyik őjük éppen szerelmi csalódásból gyógyult fel, és akkor jött létre ez a találkozás köztük, aztán mindjárt házasság is lett, vagy hát itt nagy esélye van a házasságnak, de elköteleződés, komoly kapcsolat lett belőle, vagy pedig a pénz hiánya miatt gondolták úgy, hogy akkor házasodjunk össze, és akkor úgy mondjuk többet kapunk támogatást, szocpolt, csokot, bármit. Tehát, hogy itt én azt gondolom, hogy ez megalapozhatja azt, hogy ajándéknak tekintsék, mert hogy ez alapján tudták ők felépíteni a jelenlegi bőséges vagyoni helyzetüket, amikor pedig találkoztak meg, nem volt tulajdonképpen semmiük, a mostanihoz képest például, és akkor így ezért gondolják. Ezért gondolják, hogy ez a pénz, a vagyon, az megéri, az sok mérgelődést. De lássuk, hogy mit jelent itt a féltékenység. Mitől félnek, mi az a félelem, vagy féltékenység. Bár ugye tudjuk, hogy ha 3-as kapcsolatról beszélünk, tehát hogy féltékenység is lehet, de mit jelent itt ez a lap? Igen. Kijött rá a pénz, az özvegyember, a halál, a gondolat, a bíró és a pénzlapja. És ez nagyon szépen mutatja, hogy a félelem az attól van, hogy megint az utalás, ugye az előbb is volt, hogy a férfi részéről vannak olyan gondolatok, és most megint itt az utalás, hogy a félelem azért van itt ebben a kapcsolatban, azért érzik,
mert hogy a férfi az, aki szerelmes, és hogy ő változtat a kapcsolathoz való hozzáállásán, gondolatban nagyon sokat gondolkodik rajta, a döntésen, hogy mihez kezdjen, hogy és nagyon jó mutatja, a sor végén a pénz van, a sor elején a szerelem lapja, tehát a döntés a gondolataiban, a férfi gondolataiban az, hogy az érzéseit vagy a vagyonát kövesse. És ezért jelenik meg itt a félelem, a kapcsolat érzései, a kapcsolatban meglévő érzések között, mert hogy ezt így mind a ketten érzik szerintem, hogy a férfiban nagyon nagy vívódások vannak ebben a helyzetben. Nagyon szépen beszéltek most a kártyák, úgyhogy erről a kapcsolatról akkor egyelőre ennyit, és megnézzük a másikat. És úgy csinálom, mint ahogy a múlt héten már, hogy ahhoz viszont egy másik paklit használok, egy új cigánykártyapaklit, egy újat, itt is kirakjuk a személyjelölőket, és akkor ez a sok esetben ugye jelenti azt, hogy a férfinak van két felé érdekeltsége, úgyhogy legalábbis az előző párosnál ott többször is mutatták a lapok. Tehát most megnézzük, hogy ebben az új kapcsolódásban, tehát ami később jött létre kapcsolódásban, mi a jelenlegi helyzet. Azt nézzük meg, mi a jelenlegi helyzet ebben a később létrejött kapcsolódásban, a 3-as kapcsolatban. Mi a jelenlegi helyzet? Kijött rá a levél, a bosszúság, a ház, az állandóság és a pénz. És ezek alapján azt gondolom, hogy elképzelhető, hogy vannak viták ebben a kapcsolatban. De az is lehet, hogy a pár tagjai saját magukban vitáznak, saját magukkal, ezzel a kapcsolatban, hogy fenntartsák-e még, vagy meddig lehet ezt így csinálni, vagy jó ez így. Időnként szerintem az ego is belép, és hogy mindenfélét suttog egyik-másik fejébe. Viszont azt mutatják a lapok, hogy ez egy nagyon-nagyon stabil kapcsolat, rengeteg értékkel, nagyon-nagyon nagy értékkel bír ez a kapcsolat mindkét fél számára. Drága kincsként gondolnak rá, drága kincsként védik, óvják a bosszúságok és viták ellenére. De rákérdezünk most, hogy mit jelent itt a levél lapja? Mit jelent itt a levél? A levél. Mit jelent itt a levél? Kijött rá az örvendezés, a szomorúság, a látogatás és a szerencse. És én nekem ebből ugye a bosszúsághoz kapcsolódva is az jön, hogy mutatja az örvendezés lapja, hogy ez egy nem felvállalt távolság,
működő kapcsolatot mutat, sok szomorúsággal a találkozások hiánya miatt, de a sors, de mind a ketten a sorsnak a kegyére várnak, hogy a sors majd hozzásegíti őket ahhoz, hogy azért ezek a találkozások létrejöjjenek. Lássuk, mit jelent itt a bosszúság. Miért van itt bosszúság az ő kapcsolatukban? Mi ez a bosszúság? Kijött rá a vágy, a hamisság, a kevés pénz és a remény lapja. Hát ezért, amit mondtam, hogy szerintem ők mindketten saját maguk is belső harcot vívnak, és gyakran kell leküzdeniük, úgymond hazudniuk maguknak azzal kapcsolatban, hogy nincs itt vágy, meg nem is vágyok annyira utána, meg jól van ez így. A remény és a kevés pénzlapja is ezt sugallja, hogy itt testi-lelki vágyakozás van, de ezt így elhazudják maguknak. Tehát, hogy úgy gondolom, hogy valahogy kibírják egymás nélkül, ezért ezt a módszert alkalmazzák, hogy ez csak úgy van, tehát ez semmi komoly. Enélkül lehet lenni. Tehát, hogy így erre gondolnak, ezzel vigasztalják magukat. Jó. Lássuk, hogy nem kérdeznék én rá most erre a házra és a pénzre, mert ez így elég egyértelmű, de a pénzre rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez a pénzlapja, bőséget, vagy mit jelent itt, miben vannak ők, miért érzik, hogy ők bőségben vannak, vagy ez a kapcsolat, mitől bőséges ez a kapcsolódás. Kijött rá a betegség, a halál, a katonatiszt és a gondolatlapja, és érdekes ez a bőséggel egybevetve, mert amikor rákérdeztem, és raktam ki a kártyákat, arra gondoltam, hogy majd itt ilyen szép lapok, szerelem meg. Szóval milyen nagyon szép lapok fognak kijönni. Hát nem. Tehát a bőséget azt úgy élik meg, vagyis hát azért gondolják, hogy ez a kapcsolat ez ilyen nagyon értékes számukra, mert tulajdonképpen a távolságot is, a betegséget is, mindent képes átalakítani valami szebb gondolattá, valami szépé, valami értékessé. És ettől értékes ez a kapcsolat, hogy minden rosszat, azt bele lehet dobni a feneketlen ládikába, ami elnyeli, és csak a kincsek maradnak meg belőle. Jó, akkor megnézzük most, hogy mit jelent itt vagy mi a helyzet itt az érzelmek terén ebben a kapcsolatban. Vannak-e érzelmek? Ugye a másikban látjuk, hogy ott a ragaszkodás van meg, az értékekhez való ragaszkodás, mint érzelem, a félelem, a harmadik személy jelenléte, de itt ebben a kapcsolatban, itt ebben milyen érzelmek vannak, vannak-e érzelmek igazából, és milyen érzelmek vannak ebben a kapcsolatban. Mit tudhatunk meg erről? Ezt kérdezzük most a lapoktól. Milyen érzelmek vannak itt ebben a kapcsolatban?
kijött rá a vágyakozás, az utazás, a katonatiszt, a levél és a bírólapja. Hát ez alapján nem mondanám, hogy nagy érzelmek vannak. Minden esetre úgy látom, hogy a kezdetben elég sok és jól működő testi kapcsolódás volt, aztán elég átalakult ez ilyen távolságtartó kapcsolattá, ahol ritkábban találkoznak, leginkább csak a beszélgetések vannak meg, és kevesebb a fizikai kontaktus, és eljutott a kapcsolat maga egy döntési helyzetbe. Az is lehet, hogy született is már döntés ebben a kapcsolatban, de majd mindjárt rákérdezünk, hogy mi történt itt, vagy mi a helyzet ebben a pillanatban ezzel a bíróval. De először rákérdezünk az utazás lapjára, hogy mi történt ott váratlanul, miért indultak el azok a lovak onnan a vágyakozástól. Kijött rá a váratlan öröm, a kevés pénz és a házlapja. Valószínűleg azt gondolom, hogy itt a tartós kapcsolatban felfedezték a problémának a jelenlétét, és ez indukálta azt, hogy ritkítani kellett a találkozást, vagy meg is szüntetni, de minden esetre ez a távolságtartás ennek a következtében alakult ki. Lássuk, hogy mit jelent itt a levéllapja az ő érzéseiknél. Mit jelent itt a levél? Mit jelent a levéllapja? Kijött rá az örvendezés, az özvegyasszony, a szerencse, a szerencsétlenség és a szomorúság. És ugye az örvendezés megint csak a távolságot jelenti, és ez nekem így alátámasztja, amit az előbb mondtam, hogy kevés pillanatnyilag a fizikai kontaktus, leginkább csak a beszélgetések szintjén, a kommunikáció szintjén van meg ez a kontaktus. Valószínűleg itt a harmadik személy, tehát most a tartós pár miatt, és ez szomorúságot is okoz ebben a kapcsolatban, hogy kevés a találkozás. De még, ja igen, az jutott még eszembe az előbb, hogy amikor viszont kommunikálnak, akkor viszont nagyon sokat emlékezhetnek arra, hogy milyen szép volt az első időszak ott az elején. És most megkérdezzük a bírólapját, hogy az érzéseknél miért van itt ez a bíró? Mit jelent ez a bírólapja az érzéseknél? Az érzéseknél miért van itt a bíró? Mit jelent a bíró itt az érzéseknél? Kijött rá az ellenség, a gondolat, a találkozás, a házasság és az üzenet lapja, és ez majdnem olyan sorrendben, mint az előbbieknél, tehát ott is ez itt kijött, és ugyanazt mondja nekem, hogy a találkozásoknak a ritkulása, elmaradása amiatt történhetett, hogy kiderültek a dolgok, és illetve mondjuk az is lehet, hogy a két
két irányban elköteleződni szándékozó tag vagy fél részéről elbizonytalanodás jött létre, hogy most akkor mit tegyen. Tehát, hogy itt az ellenség, ez a saját magában lévő gondolatait is jelenti, tehát az ő gondolatai bizonytalanították el abban, hogy most a régit vagy az újat válassza. Tehát itt a bíró erre is utalhat, hogy nem tudta eldönteni. És még mindig itt tart, hogy nem tudja eldönteni azt, hogy most mi legyen, a régit az újat válassza. És az is elképzelhető, hogy a kommunikáció hát nem segíti elő. Elképzelhető, hogy otthon például a tartós kapcsolatában olyan kommunikáció van, hogy megfélemlítő vagy édesgető kommunikáció, tehát ez a párjától függ, a jelenlegi társától függ, hogy melyik utat választja, hogy visszaédesgeti, vagy egyébként ő viselte eddig is a nadrágot, és akkor megmondja, hogy hello, vissza ide hozzám, mert én nem adtam rá engedélyt, hogy te itten csak másfelé mászkáljál. Tehát ilyet is el tudok képzelni, és ezért van itt ez a bíró lapja, hogy dönteni kéne, hogy mi legyen, érzi az érintett fél, hogy kellene dönteni, de egyenlőre nem. És ez itt megjelenik az ő érzéseiknél, de ennyi az, ami látszik náluk. Jó, hát akkor megnézzük azt, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hétben ebben és a másik kapcsolatban is. Megnézzük, hogy mire lehet számítani, és természetesen kirakjuk a jelölőket. Megnézzük, hogy mire lehet számítani a tartós kapcsolatban, a 3-as kapcsolódásból a régebb óta meglévő kapcsolatban, mire lehet számítani a következő 1-2 hétben. Lássuk, mire lehet számítani a következő 1-2 hétben. Mire lehet számítani ebben a kapcsolatban, hová fejlődnek a dolgok, változnak-e, vagy hová és mind fejlődnek. Lássuk, mire lehet számítani, mi történik, történik-e valami. Kijött a katonatiszt, a szerencsétlenség, a pénz, az üzenet és az özvegyember lapja. Hát ez azt mutatja, hogy továbbra is marad a távolságtartás, továbbra is maradnak ezek a kellemetlen szituációk itt ebben a kapcsolatban, továbbra is a pénz körül forog majd az életük, és nem tudom miért, de most az jutott eszembe, hogy továbbra is megy a szapulás, a férfinak a szapulása, aki viszont még inkább magába zárkódik, és még inkább azt gondolja, hogy nincs menekvés. De megkérdezik, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség lapja. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt konkrétan így ez a szerencsétlenség lapja, miért lesznek itt szerencsétlen helyzetek. Kijött rá a féltékenység, a lelkész, a tolvaj és a gyermek. És én nekem ebből az jön, hogy a féltékenység, mély lelki féltékenység, tehát olyan, mint amikor a birtokomat veszik el, tehát hogy olyan mély ez a féltékenység, hogy az én tulajdonomtól akarnak engem megfosztani, hogy ez a félelem, ez a mély félelem meg fogja akadályozni, hogy köztük javuljon a helyzet. A tolvaj és a gyermek lapjával én azt gondolnám, hogy eltűnik innen
az újrakezdés, vagy a új kezdet indításának lehetősége, és főleg ezért, hogy ez a nagyon mély félelem, féltékenység, ami itt jelen van, ez okozza ezt a nagy szerencsétlenséget. Lássuk, mit jelent itt az üzenetlapja, mit jelent az üzenetlapja, így az özvegyemberrel kombinálva ebben a kapcsolatban. Az üzenetlapja mit jelent itt az üzenetlapja? A félelem, vagy az özvegyemberrel kombinálva. Kijött rá a kevés pénz, az ajándék, a halál, az ellenség és a szerencse lapja. Én azt gondolom, hogy ez a nem megfelelő kommunikáció az eredményezheti azt is, hogy lazulni fog az a kötelék, ami a múltból ered, változni fog, bár a szerencse lapjával az is lehetséges, hogy történik egy ilyen magunkban, vagy történik egy ilyen magukban nézés is egyben, és nem lesz olyan nagyon nagy negatív eredménye, de ez nem azt mutatják ezek a lapok, hogy ők nagyon pozitívan változnának a következő időszakban, sokkal inkább a jelenlegi helyzetnek a bebetonozódása marad továbbra is, függetlenül attól, hogy a jelenlegi energiák pontosan arról szólnak, hogy azokat a helyzeteket, amelyeket el kellene már engednünk, azokat engedjük el, és helyezzük új alapokra, és stabil alapokra helyezzük. Hát itt ők nem ezt választják, de erről szól a szabad akarat, hogy választhatják, de nem teszik. Jó, akkor azt látjuk, hogy ő náluk nem változik gyakorlatilag semmi. A következő 1-2 hétben maradnak ezek a távolságtartós, nem túl vidám napok, és megnézzük a másik kapcsolatban, várható-e valamilyen változás, várható-e valami a következő 1-2 hétben a másik kapcsolódásban, amelyik később jött létre, abban a kapcsolódásban várható-e valamilyen változás. Várható-e valamilyen változás ebben a kapcsolódásban a következő 1-2 hétben? Ebben a kapcsolódásban mi várható a következő 1-2 hétben? Mi várható ebben az újabb kapcsolódásban? Kijött rá a remény, a betegség, az állandóság, az özvegyasszony és a gondolat. Itt nekem az jön, hogy ez a reménytelenség érzése, ez állandósul a következő 1-2 hetes időszakban, mindkét félben. Nem látják a kiutat, nem látják, hogy mi a helyzet. A női fél az, aki talán optimistább, a férfi az a gondolatai foglyává válik, és nem tud abból szabadulni. De lássuk, hogy mit jelent itt a következő 1-2 hetes időszakra vonatkozó sorban a betegség. Mit jelent itt a betegség? A betegség. Mit jelent itt ez a betegség?
Miért? Hova? Ki mi? Kijött rá a bosszúság, az ellenség, az utazás, a féltékenység és a szomorúság. És ez alapján ugye, hogy reménytelenség van, vagy lesz ebben a kapcsolatban, belső, és itt megint azt érzem, hogy belső önmarcangoló gondolatok is lehetségesek, és ezek a gondolatok gyakran el tudnak olyan szintre menni, hogy félelemmé, féltékenységé. Például abban az esetben, ahol a tartós kapcsolatban a lévő társ az a világosabb hajú nőt jelent, ott például itt az új kapcsolódás női tagja, annál megjelenhetnek féltékenységi érzések is, illetve fordítva is, tehát hogyha az új kapcsolódás női tagja, az a világosabb hajú nő, akkor pedig a férfiban jelenhetnek meg vele kapcsolatosan félelmek és féltékenységi problémák, hogy hát ha talál magának valakit, vagy mi lesz, hogyha ő. Én itt a gondolatokkal is ezt érzem, de mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt a gondolat. Mit jelent itt a gondolat? Mit jelent itt a gondolat? Hát kijött a pénz, a levél és a szerencse lapja. Tehát a férfinak a gondolatait igazából a következő időszakban is a pénzcsinálás fogja lekötni. A munka, a szerencse, hogy kellene már valami munka, kellene már valami jó sok pénz, amitől így megváltozik egyszerűen az egész világ. Szóval az ő gondolatait ez nagyon fogja foglalkoztatni. És akkor megnézzük, hogy az özvegyasszonyra róla mit tudhatunk. Özvegyasszony, mit tudhatunk róla? Kijött rá az örvendezés, a halál és a kommunikáció. Hát, mint mondtam, ő neki azért nem olyan sötétek a gondolatai, de a kommunikációval kapcsolatosan benne lehetséges változás. Lehetnek olyan elképzelések, ami jelentősen különbözik a korábbiaktól. Ugye mondtam az előbb, amikor az érzéseknél néztük, hogy ott, vagy a helyzetnél, hogy sokszor visszaemlékezhetnek a kezdeti örvendetes időszakra, és lehet, hogy a nő részéről ezek a visszaemlékezések azért elkezdenek ritkulni, és főleg nem nagyon beszél majd róla. Hát akkor jó, lássuk még azt, hogy ebben a jelenlegi helyzetben, ha te nő vagy, mindegy, hogy melyik részről vagy érintett, most inkább csak úgy kérdezem, hogy az itt a néző számára kérünk egy tanácsot, hogy ő most mit tegyen ebben a helyzetben, mit javasolnak a lapok számára, mi az, amit fontoljon meg, tehát neki, aki itt nézi ezt a mostani videót, számára mit javasolnak a lapok. Milyen tanács érkezik annak, aki nézi, mindegy, hogyha nem nő vagy, hanem férfi, akkor kérlek, vedd magadra, úgy, minthogyha hozzád beszéltem volna, vagy hozzád beszélnének a lapok, és azzal ne foglalkozzál, hogy most női személyjelölő van kirakva, vagy férfi. Nem őt akarom, őt. Ó, igen.
kijött rá a kulcs, a hegy, a madarak, a kutya és a könyvlapja. És azt mondják a lapok, hogy figyelj befelé, illetve figyelj a környezetednek a kommunikációjára is, mert a problémáidnak a megoldására a kulcsot ott találhatod meg. Legyél kitartó, türelmes, vedd végig magadban azokat a dolgokat, amiért ebben a helyzetben vagy, és hogy kerültél ilyen helyzetbe, és akkor gondold végig így magadban, meg hallgass meg esetleg azokat az embereknek, a környezetedben lévő embereknek esetleg a véleményét, akinek a véleménye fontos a számodra, és ebből megtalálhatod a életed jó útjának útjára nyíló ajtónak a kulcsát. Tehát, hogy jó útra induljál el, annak a megoldását azt megtalálhatod magadban. De nagyon fontos a kitartás, a türelem, és az, hogy olvast végig életed történetét, életed könyvét. Nézd végig azt a sorsodat, a sorskönyvedet, hogy mit tettél, jól tetted-e, mai fejjel is úgy tennél-e, úgy döntenél-e, és ne csak logikai alapon, ne csak érzelmi alapon, hanem mind a kettőt vett számba. Legalábbis most én ezt a tanácsot látom ezekből a lapokból. Köszönöm, hogyha itt voltál, és megnézted, és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, minden lájkot és feliratkozást nagyon köszönök, és ha megírod a dolgaidat, azt is nagyon köszönöm, és remélem, hogy sikerül valahogy megoldást találni az életed problémáira, ahhoz, hogy ezeket a hegynyi problémákat leküzd. Minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!